Ma egy szívszorító történetet hoztam el nektek. Egy olyan esetet, ami bebizonyítja, hogy néha egyetlen apró tett is életeket menthet meg. Az elmúlt 6 évben ugyanaz a rutin határozta meg az életemet. Felkelek hajnali 5-kor, kinyitom a kis pékséget, amit vezetek, kenyeret sütök, kiszolgálom a vevőket, este 8-kor zárok, és hazamegyek egy üres lakásba. Az életem nem valami izgalmas. Elváltam, nincsenek gyerekeim, nincsenek valódi hobbiaim, inkább csak létezem, mint sem élek. Egy nap azonban egy kislány tűnt fel a pékségem mögötti kukánál, épp amikor a nap végén megmaradt süteményeket dobtam ki. Körülbelül 8 éves lehetett. Piszkos ruha, kócos haj, de a szemei csillogtak. Olyan édes volt. Felnézett rám, és feltett egy kérdést, ami összetörte a szívemet. Van esetleg lejárt szavatosságú sütijük? Nem valami elkényeztetett dolgot kért, nem egy új telefont, hanem egy darab süteményt. Értik? Még csak nem is remélt valami friss dolgot, csak a maradékot, a szemetet. Aznap este adtam neki 2 szelet csokitortát. Megköszönte, és elszaladt. Azt hittem, ennyi volt az egész, de heteken át minden áldott este visszajött. Mindig udvarias volt, mindig a lejárt tortát kért, és mindig 2 szeletet fogadott el. Egyet magának, egyet pedig a kis testvérének. Elkezdtem aggódni. Aztán egy este követtem őt, és amit felfedeztem, az örökre megváltoztatta az életemet. Mielőtt folytatnánk, kérlek, iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le még több ilyen és hasonló történetről, és írd meg a kommentekben, hány óra van most nálad, amikor ezt a videót nézed. Meg azt is írják meg, milyen történéteket hallgatnának szívesen. Most pedig hadd meséljek nektek Annáról. A 8 éves kislányról, aki megtanította nekem, mit jelent bátornak lenni. A nevem Molnár Ádám, és a Rózsa néni pékségét vezetem. Budapest szélén ez nem az én pékségem. Nem én vagyok a tulajdonos, csak viszem az üzletet a tulajdonosnak, Rózsa néninek, aki már 78 éves és nagyrészt nyugdíjba vonult. Tisztességesen fizet, a munka stabil, a vevők törzsvendégek, akik ismerik a nevemet. Ez egy jó munka, egy biztonságos munka. És az elmúlt 6 évben, a vállásom óta, a biztonság volt pontosan az, amire szükségem volt. Épp csak elkezdtem ezt az új munkát, amikor minden véget ért. Az ex-feleségem, Kitty, mindig azt mondta, hogy nincs bennem ambíció. 28 éves vagy, Ádám, többre kellene vágynod ennél. Többre, mint pékség vezetése. Többre, mint ez a pici lakás. Többre, mint ez, rám mutatott. Én nem voltam elég. Szóval elhagyott. 2 évvel később hozzáment egy szoftverfejlesztőhöz. Már gyerekük is van. Néha látom a képeket a Facebookon, mielőtt eszembe jutna, hogy abba kellene hagynom a nézegetésüket. Nem hibáztatom őt. Olyan életet akart, ami tart valahová. Én meg csak megrekedtem. De a megrekedtséget biztonságosnak éreztem. A vállás után pedig még inkább. A biztonság volt minden, amit kezelni tudtam. Egy augusztus végi kedd este volt, amikor először megláttam. Épp zártam, este 8 óra. A pékségben egész nap csend volt. A keddek általában ilyenek. A legtöbb kenyeret eladtam, de maradt néhány péksütemény. Sósak, édesek, és több szelet torta, ami nem ment el. Céges szabályzat, semmit nem adhatunk el, ami 12 óránál régebbi. Rózsa néni ebben nagyon szigorú. Frisset vagy semmit, Ádám, így tartjuk meg a vevőket. Szóval minden este bepakoltam a maradékot, és kidobtam a hátul lévő konténerbe. Pazarlás, de a szabály az szabály. Mentem a konténer felé szemetessákkal a kezemben, amikor meghallottam egy vékony hangot. Elnézést, uram! Megfordultam. Egy kislány állt a szemetes tároló bejáratánál, talán 8 éves. Lehetett. Sovány volt. Túlságosan sovány. A ruhája piszkos volt. Egy rózsaszín póló, aminek az eleje foltos volt, és egy farmer, ami túl nagy volt rá. A sötét haja úgy össze volt kócolódva, mintha napok óta nem láttat volna fésűt. De a szemei... Istenem, azok a szemek annyira csillogóak voltak. Van esetleg lejárt tortájuk? Kérdezte. Pislogtam egyet. Micsoda? Lejárt süti vagy pékáru, bármi, amit éppen kidob. Hány éves vagy? 8. Hol vannak a szüleid? Várnak rám, gyorsan mondta, mintha már sokszor válaszolt volna erre a kérdésre. Van esetleg lejárt sütjük? Lenéztem a kezemben lévő szemetes zsákra. Benne volt 2 tökéletes szelet csokitorta.
Csak 12 órásak voltak, végighűtve, még puhák, még finomak, csak egy önkényes szabály miatt számítottak lejártnak. Igen, mondtam. Várj csak egy pillanatot. Letettem a zsákot, kinyitottam, kivettem a tortákat, kerestem egy tiszta műanyag dobozt a hátsó ajtónál, beletettem mindkettőt és átadtam neki. Tessék, ezek maiak, még jók. Az arca felragyogott. Köszönöm. Hogy hívnak? Anna. Én Ádám vagyok. Biztos jól vagy? Nincs szükséged? Mennem kell, köszönöm. És már futott is, végig a sikátoron, befordult a sarkon, mielőtt még egy szót szólhattam volna. Ott álltam az üres szemetessákkal, és azon tűnődtem, mi a fészkes fene történt most. Anna másnap este is visszajött, ugyanabban az időben. Este 8-kor, pontosan záráskor. Tartogattam neki 2 szelet citromtortát. Amikor megjelent, már előkészítve várták egy dobozban. Visszajöttél, mondtam. Félretettem neked, tessék. Úgy vette át a dobozt, mintha törékeny kincs lenne. Köszönöm. Anna, hol laksz? A közelben. A szüleid tudják, hogy itt vagy? Igen. Jól vannak? Szükségetek van segítségre? Jól vagyunk, köszönöm a tortát. És megint elszaladt. Ezután minden áldott este visszajött. 3 héten keresztül Anna minden este megjelent 8-kor. Mindig udvariasan kérdezte, van esetleg lejárt tortájuk? Abba hagytam a torták kidobását. Elkezdtem a legjobbakat elrakni neki. Megpróbáltam többet megtudni róla. Hol lakik, kik a szülei, miért mászkál egy 8 éves kislány egyedül éjszaka lejárt ételt kérve. De Anna sosem árult el részleteket. Mi a vezetékneved? Nem mondhatom meg. Hová jársz iskolába? Nem járok. Miért nem? Csak nem. Megkaphatom végre? Mindig 2 szeletet adtam neki. Az egyik a tiéd, a másik valaki másé. A kis testvéremé, Daninak hívják, 5 éves, imádja ő is. És a szüleid? Ők nem éhesek. Ettől a választól felfordult a gyomrom. De nem erősködtem. Féltem, hogyha túl erősen nyomulok, nem jön. Többet. És valamiért, amit nem is értettem teljesen, szükségem volt rá, hogy jöjjön. Talán azért, mert az életem annyira üres volt. Talán azért, mert a neki való segítség tűnt az egyetlen értelmes dolognak, amit évek óta tettem. Vagy talán azért, mert minden alkalommal, amikor Annára néztem, erre a pici 8 évesre, aki lejárt tortát kér, valakit láttam, akinek segítségre van szüksége. Én pedig 6 évet töltöttem el úgy, hogy nem segítettem senkinek, még saját magamnak sem. 4 héttel Anna első megjelenése után elkezdtem komolyan aggódni. Egyre vékonyabb lett, az arca beesett, a szemei fáradtak voltak. Egyik este megbotlott, amikor a tortás dobozért nyúlt. Elkaptam a karját. Mikor ettél utoljára? Ma reggel. Anna, komolyan beszélek. Mikor? Lenézett a földre. Tegnap. Édes Istenem, ülj le. Nem tudok, vissza kell mennem Danihoz. Ülj le 5 percre, kérlek. Habozott, aztán leült a patkára a hátsó ajtónál. Bementem, készítettem neki egy sonkás sajtos szendvicset, öntöttem egy pohár tejet, és kivittem mindkettőt. Egyél. 4 falattal eltüntette a szendvicset. 3 korttyal megitta a tejet. Készítettem egy másik szendvicset is. Azt is megette, de most lassabban. Próbálta a felét elrakni. Daninak? Kérdeztem. Bólintott. Anna, hol van most Dani? Otthon? Hol van az otthon? Nem mondhatom meg. Miért nem? Mert ha elmondom, hívni fogsz valakit, és elvisznek minket. Elvisznek kitől? Nem válaszolt. Anna, bántanak a szüleid? A szüleim meghaltak. A szavak úgy értek, mint egy gyomros. Micsoda? Tűz volt 4 hónappal ezelőtt. Meghaltak. Istenem, Anna, annyira sajnálom. Hol laktok? Ki vigyáz rátok? Én vigyázok Danira. Mennem kell. Felállt, felkapta a tortásdobozt, és elrohant, mielőtt megállíthattam volna. Azon az éjszakán nem. Aludtam. Feküdtem az ágyban, a plafont bámultam, és Annára gondoltam. 8 éves. A szülei halottak, és egy 5 éves gyerekre vigyáz.
Hol élnek? Hogyan? Rákerestem a neten az eltűnt gyerekekre Budapesten. Semmit nem találtam Annáról és Daniról. Felhívtam a rendőrséget. Azt hiszem, ismerek egy hajléktalan gyereket. Mit tegyek? Az operátor azt mondta, hívjam a gyermekvédelmet, adott egy számot. Letettem. Ha hívom őket, elviszik Annát és Danit. Nevelőszülőkhöz kerülnek. Valószínűleg szétválasztják őket. Anna pedig azt mondta, elvisznek minket. Megvédte az öccsét. Ezért nem mondta meg, hol laknak. Ezért futott el minden este. De hiszen csak 8 éves volt. Nem tudott egyedül gondoskodni egy 5 évesről. Éhezett. Valószínűleg a kisfiú is éhezett. Valamit tennem kellett. Másnap este elhatározásra jutottam. Amikor Anna eljött 8-kor, odaadtam neki a szokásos doboz tortát, plusz egy szatyrot szendvicsekkel, Gyümölcsel és palackozott vízzel. ez a tiéd és a Danié, mondtam, a következő pár napra. Köszönöm. Anna, figyelned kell rám. Nem fogok hívni senkit. Nem foglak elvenni Danitól, de tudnom kell, hogy biztonságban vagytok. Megmutatod, hol laktok? Nem. Miért nem? Mert elzavarsz minket onnan. Nem foglak, megígérem, csak meg akarok győződni róla, hogy jól vagytok. Hosszú ideig nézett rám, aztán megszólalt. Ha megmutatom, meg kell ígérned. Nem hívhatod a rendőrséget. Nem hívhatsz senkit. Nem kényszeríthetsz minket, hogy intézetbe menjünk. Megígérem. Mondd még egyszer. Megígérem, Anna. Nem hívok senkit. Nem kényszerítelek titeket sehová. Tanulmányozta az arcomat, majd bólintott. Jó, kövess. Anna 6 utcányira vezetett a pékségtől. Csendben gyalogoltunk, gyorsan mozgott. Pár másodpercenként a válla felett hátra tekintett, hogy lássa követem-e. Még. Egy elhagyatott parkolóban kötöttünk ki egy bezárt ABC mögött. Töredezett aszfalt, és a hátsó sarokban egy rozsdás, régi autó. Kerekei nem voltak. Az ablakai betörve, látszott, hogy évek óta meg sem moccant. Anna az autóhoz ment, kinyitotta a hátsó ajtót. Odabent egy kisfiú gubbasztott az ülésen, egy piszkos takaróba csavarva. Aludt. Dani. Aprócska volt, túl kicsi egy 5 éveshez képest. Az arca sápadt volt, a légzése felületes. Beteg, suttogta Anna. Már egy ideje beteg. Mi baja van? Nem tudom. Nagyon elfárad. Remeg és zavart, de amikor tortát adok neki, egy kicsit jobban lesz. Elszorult a mellkasom. Anna, mióta laktok itt? 2 hónapja. Előtte intézetben voltunk, de azt mondták, hogy Danit egy másik családhoz küldik. Ezért elszöktünk. 2 hónapja ebben az autóban laktok? Bólintott. Nyáron nem volt olyan rossz, de éjszakánként már kezd hideg lenni. Ránéztem az autóra, a törött ablakokra, a vékony takaróra, a kisfiúra, aki láthatóan beteg volt. Anna, nem maradhattok itt. Nincs máshol. De igen, jöhettek hozzám. Rám merett. Micsoda? A lakásomra. Kicsi, de van fűtés, étel és egy igazi ágy. Te és Dani ott maradhattok, amíg ki nem találunk valamit. Nem fogod hívni a rendőrséget? Nem, megígérem. Vagy az intézetet? Nem. Miért tennéd ezt? Mert 8 éves vagy, és nem egy autóban kellene laknod. Könnyek gyűltek a szemébe. Ha elviszik tőlem Danit, meghalok. Nem fogják elvinni. Nem fogom hagyni, hogy ez megtörténjen. Átvittem Danit a kocsimhoz. Alig ébredt fel. Csak valami érthetetlen mormogott és visszaaludt. Anna a hátsó ülésen ült mellette, fogta a kezét. Amikor hazaértünk, befektettem Danit a kanapéra. Égett a láztól. Mikor lett beteg? Kérdeztem. Mindig beteg, mondta. Anna. Hónapok óta. Nagyon gyenge lesz és remeg, és mindig szomjas. Eszik? Nem sokat. Azt mondja, az ételtől furcsán érzi magát. Anna, el kell vinnem orvoshoz. Nem, hívni fogják a gyámügyet. Segítségre van szüksége. Nézz rá. Ránézett Danira, a sápadt izzadt arcára, a kapkodó légzésére. Ha elviszed orvoshoz, el fogják venni tőlem? Nem hagyom, megígérem. Sokáig csendben volt, aztán azt suttogta. Jó.
Este 11-kor vittem be Danit a sürgősségire. Azt mondtam, a nagybátyja vagyok, a szülei meghaltak, és én vagyok az ideiglenes gyámja. Nem volt igaz, de elég közel állt hozzá. Vizsgálatokat végeztek, rengeteg vizsgálatot. Anna mellettem ült a váróban, szorongatta a kezemet. Nem sírt, nem beszélt, csak kapaszkodott. 2 órával később kijött az orvos. Molnár úr, beszélhetnénk? Felálltam. Anna velem együtt állt fel. Ő a nővére, mondta. Hallhatja? Az orvos legugolt Anna szemmagasságába. Az öcséd rendbe fog jönni, de most nagyon beteg. Tudod, mi az a hipoglikémia? Anna megrázta a fejét. Ez azt jelenti, hogy a vércukorszintje nagyon alacsony, veszélyesen alacsony. Ezért volt gyenge, ezért remegett és volt zavart. A teste nem kap elég cukrot a működéshez. De én adtam neki tortát, mondta Anna. Sok tortát, az cukor, ugye? Igen, és az valójában segített is. A torta átmenetileg megemelte a cukrát, de a baj az, hogy a vércukra újra és újra leesik. Rendszeres étkezésre van szüksége, fehérjére, egészséges ételekre, és rendszeresen látnia kell egy orvosnak, hogy ez ne forduljon elő többet. Meg fog halni? Anna hangja alig volt több egy suttogásnál. Nem, ha megkapja a szükséges ellátást. De ha még sokáig maradt volna segítség nélkül, az orvos rám nézett. Még 1-2 hét, és kómába eshetett volna. Épp időben hozták be. Bent tartották Danit éjszakára megfigyelésre. Egy székben ültem az ágya mellett, Anna egy másik széken gubbasztott el, végre elaludt. Néztem mindkettőjüket. Ezt a 2 gyereket, akik 2 hónapig egy autóban laktak, akik elveszítették a szüleiket, akik elszöktek egy rendszerből, ami szét akarta választani őket, és arra a kérdésre gondoltam, amit a betegfelvételin kérdeztek. Ön a törvényes gyámja? Ideiglenes gyám. A szülők elhunytak. Bejött valamit a gépbe, bólintott és továbbment. De nem én voltam a gyámja. Egy idegen voltam, aki egy pékséget vezet, és lejárt tortát ad egy hajléktalan kislánynak. Ha a kórház rájön, hívják a gyámügyet. Dani és Anna bekerülnek a rendszerbe. Szétválasztják őket. Ha csak nem teszek valamit. Másnap reggel Dani felébredt. Jobban nézett ki, még mindig sápadt volt, de a tekintete tisztább lett. Zavarodottan nézett körül a kórteremben. Hol vagyok? Kórházban vagy, mondtam. Beteg voltál, de már jól vagy. Meglátta Annát a székben aludni. Anna? Jól van, csak fáradt. Ki vagy te? A nevem Ádám, a nővéred barátja vagyok. El fogsz vinni minket? Nem, segíteni fogok nektek. Az emberek szétválasztanak minket. Én nem foglak szétválasztani titeket, megígérem. Megígéred? Megígérem. Dani hosszú ideig nézett rám, aztán bólintott. Jó. Másnap hazavittem Annát és Danit a lakásomba. Dani gyenge volt, de stabilabb lett az állapota. Az orvos adott utasításokat, rendszeres étkezés, fehérjedús uzsonna, a vércukorszint figyelése. Egy héten belül gyermekorvoshoz kell menni. Elszállásoltam őket a hálószobámban. Nekik adtam az ágyat, én a kanapén aludtam. Anna úgy nézett körül a lakásban, mintha még sosem látott volna ilyet. Itt laksz? Igen. Ez olyan nagy. 60 négyzetméter volt. Egy hálószoba. Alig elég nekem. De neki egy palota volt. Itt maradhattok, ameddig csak kell, mondtam. Mi van, ha valaki rájön? Akkor megoldjuk. Szétválasztanak minket. Nem, ha én tehetek ellene. Az első 3 napban Anna és Dani alig jöttek ki a szobából. Vittem nekik ételt, figyeltem, hogy Dani egyen pár óránként. Állandóan ellenőriztem őket. Anna úgy figyelt engem, mint a héja. Várta, hogy hívok-e valakit. Várta, hogy elárulom-e őket. De nem tettem. A 4. napon Dani magától jött ki a szobából, amikor hazaértem a boltból. Szia, Ádám! Szia, pajtás, hogy érzed magad? Jobban. Nézhetek tévét? Persze. Felkucorodott a kanapéra, rajzfilmeket nézett, és életében először nevetett, mióta megismertem. Anna az ajtóban állt, és őt nézte, aztán rám nézett. Köszönöm, mondta halkan. Nem kell megköszönnöd. Hívhattad volna a rendőrséget, nem tetted. Megígértem, hogy nem fogom. Az emberek megszegik az ígéreteiket. Én nem. Hosszú ideig nézett rám, aztán bólintott. Jó. Egy héttel később elhatározásra jutottam.
Hajnali 2-kor ébren feküdtem a kanapén, a plafont bámultam és a helyzetemen gondolkodtam. 2 gyerek lakott nálam illegálisan, nem voltam a gyámjuk, még csak nem is rokonok. Ha bárki rájön, letartóztathatnak emberrablásért. Annát és Danit elvinnék, nevelőszülőkhöz kerülnének, szétválasztanák őket. De ha nem teszek semmit, mi lesz? Nem élhetnek itt örökké titokban. Daninak orvos kell, Annának iskolába kell járnia, stabilitásra van szükségük, biztonságra, egy valódi otthonra, és valakire, aki nem hagyja, hogy elszakítsák őket egymástól. Elővettem a telefonomat, és rákerestem, hogyan lehetek nevelőszülő. Hosszú folyamat volt. Háttérellenőrzés, környezettanulmány, tanfolyamok, ajánlások, de lehetséges volt. Ha hivatásos nevelőszülővé válok, legálisan magamhoz vehetem Annát és Danit. Együtt tarthatom őket. Még aznap éjjel elkezdtem a jelentkezést. Másnap reggel elmondtam Annának, mit tervezek. Nevelőszülő leszek, hogy te és Dani legálisan velem maradhassatok. Rémültnek tűnt. Rá fognak jönni, hogy elszöktünk. De ha én leszek a nevelőszülőtök, nem választhatnak szét titeket. Biztos vagy benne? Nem, de meg fogom próbálni. Miért? Mert gyerek vagy, nem egy autóban kellene laknod, és nem kellene választanod a biztonság és aközött, hogy együtt maradjatok. Mi van, ha nemet mondanak? Akkor kitalálunk valami mást. Mi van, ha elvisznek minket? Nem fogom hagyni. Elkezdett sírni. Életében először Anna, a bátor 8 éves, aki hónapok óta gondoskodott az öccséről, összeomlott. Annyira fáradt vagyok, Ádám. Annyira fáradt vagyok. Félelemtől. Megöleltem. Tudom, de többet nem kell félned. Vigyázok rátok. A nevelőszülői folyamat 4 hónapig tartott. 4 hónap ellenőrzés, látogatások, tanfolyamok és bürokrácia. Ez alatt az idő alatt Anna és Dani csendben nálam éltek. Amennyire csak lehetett, elrejtettem őket. Otthon tanítottam Annát internetes forrásokból, figyeltem, hogy Dani rendszeresen lásson orvost, zsebből fizettem mindent, és azt mondtam, az unokaöcsém. Rémisztő volt. Minden kopogás az ajtón a gyámügy lehetett. Minden telefonhívás a végzetet jelenthette. De lassan Anna és Dani elkezdtek ellazulni. Anna többet mosolygott, Dani többet nevetett. Elkezdték itthonnak hívni a lakásomat. Én pedig rájöttem valamire, már nem voltam megrekedve. 6 éven át csak gépiesen csináltam mindent. Felkelés, munka, haza, ismétlés. Az életemnek nem volt értelme, nem volt célja. De most felkeltem, és reggelit készítettem 2 gyereknek, akiknek szükségük volt rám. Hazajöttem, és segítettem Annának a matekházi feladatban. Kártyáztam Danival lefekvés előtt. Már nem csak léteztem, értem. A szociális munkás egy hideg decemberi keddel jött el a lakásomba. Zsoldos asszonynak hívták. 50-es éveiben járt, profi volt, de kedves. Kérdezgetett engem, átvizsgálta a lakást, kérdezett a jövedelmemről, a múltamról, arról, miért akarok nevelőszülő lenni. Aztán beszélni akart Annával és Danival. Felkészítettem őket. Mondtam nekik, legyenek őszinték. Mondtam, hogy minden rendben lesz. De rettegtem. Renáta asszony leült Annával a nappaliban. Dani velem maradt a konyhában, a tőlem kapott kis autókkal játszott. Nem hallottam, mit mondanak, de láttam Anna arcát. Komoly volt, koncentrált. 20 perc után az asszony kijött. Molnár úr, őszintének kell lennem önnel. A szívem a torkomban dobogott. Igen? Anna mindent elmondott. Az autót, a szökést az intézetből. Azt, hogy ön befogadta őket jogi felhatalmazás nélkül. Tudom, hogy rosszul néz ki. Úgy néz ki, mintha megmentette volna az életüket. Pislogtam. Micsoda? Annát és Danit 4 hónapja jelentették eltűntnek a nevelőszüleiktől. Kerestük őket. Ha ön nem fogadja be őket, ha nem viszi el Danit orvoshoz, elhallgatott. Dani valószínűleg már halott lenne. Szóval mi történik most? Most azt javaslom, hogy hivatalosan, legálisan is ön legyen a nevelőszülőjük. Komolyan beszél? Stabil otthont nyújtott nekik, együtt tartotta őket. Fontosabbnak tartotta a jólétüket a jogi formaságoknál. Pontosan erről szól a nevelőszülőség. Elmosolyodott. Gratulálok, Molnár úr. Ön nevelőapa lesz. Anna és Dani januárban váltak hivatalosan a nevelő gyermekeimmé. Az első éjszakán, miután minden papírt aláírtunk,
Tortával ünnepeltünk. Friss tortával. Dani 3 szeletet evett, Anna 2. Ez tényleg megtörténik? kérdezte Anna. Itt maradhatunk? Itt maradhattok, ameddig csak akartok. És ha örökké maradni akarunk? Akkor azt is megoldjuk. Elmosolyodott, egy igazi, őszinte mosollyal. Azt szeretném. 6 hónappal később elindítottam az örökbefogadást. Zsoldos asszony segített az úton, még egy évbe telt. Tárgyalások, értékelések, több papírmunka, mint amennyit el tudtam képzelni. De egy napfényes júliusi napon a bíró aláírta a papírokat. Anna és Dani hivatalosan is az enyémek lettek, jogilag, véglegesen, örökre. A tárgyalás után elmentünk a pékségbe. Aznapra bezártam. Rózsa néni megértette. Anna és Dani a pult mögött rohangáltak, péknek tettetve magukat. Ádám, dolgozhatunk majd itt valamikor? kérdezte Dani. Ha szeretnétek. Én akarok. Tortát akarok sütni, hogy más gyerekek, akik éhesek, kaphassanak. Anna rám nézett. Úgy, ahogy te tetted velünk? Igen. Pont úgy. Aznap este betakartam Danit az ágyba. Már 7 éves volt. Egészséges, boldog, imádta a macskákat és a csoki tortát. Ádám? Igen, pajtás. Most már te vagy az apukánk? Ha akarod, hogy az legyek? Akarom. Ez így rendben van? Ez több, mint rendben van. Megölelt. Szeretlek, apa. Sírtam a folyosón, miután becsuktam az ajtaját. Anna a kanapén ült, és egy könyvet olvasott, amit én vettem neki. Valami sárkányokról szólt. Hé, mondtam. Hé, jól vagy? Igen, csak eszembe jutott. Micsoda? Az az este, amikor először kértem tőled lejárt tortát. És? Annyira féltem, azt hittem nemet mondasz, vagy hívod a rendőrséget, vagy elzavarsz. Miért nem kérdeztél meg valaki mást? Vannak más pékségek is. Megkérdeztem. 3 másik helyet is. Mindenhol nemet mondtak, vagy észre sem vettek. Te voltál az egyetlen, aki igen mondott. Örülök, hogy megtettem. Én is. Elhallgatott. Ádám, szoktál azon gondolkodni, mennyire másképp alakultak volna a dolgok, ha nem mondasz igent? Mindig. Dani már halott lenne, és valószínűleg én is. Vagy még mindig abban az autóban lennénk, egyedül. De nem vagytok ott. Itt vagytok. Biztonságban vagytok. Miattad. Mert elég bátor voltál segítséget kérni. Még akkor is, amikor mindenki más nemet mondott. Elmosolyodott. Megmentettük egymást. Igen, megmentettük. 2 év telt el azóta. Anna most 11 éves. Okos, magabiztos, orvos akar lenni. Azt mondja azért, mert az orvosok mentették meg Danit. Meg akar menteni más gyerekeket is, mint őt. Dani 8 éves, egészséges, hangos, a sütés megszállottja. Minden szombaton segít nekem a pékségben. Rózsa néni kis séfnek hívja. És én? 37 éves vagyok. Apa vagyok. Nem, tökéletes. Még mindig folyton elrontok valamit. De próbálkozom. Minden nap próbálkozom. Az életem már nincs megrekedve. Teljes. Kaotikus. Kimerítő és gyönyörű. Néha kérdezik tőlem, nem volt ijesztő befogadni 2 idegen gyereket? Én pedig elmondom az igazat, rettegtem. De elsétálni melletted még rosszabb lett volna. Mert 2 évvel ezelőtt egy bátor kislány lejárt tortát kért tőlem, és ahelyett, hogy nemet mondtam volna, ahelyett, hogy figyelmen kívül hagyom, vagy hívom a rendőrséget, vagy úgy teszek, mintha nem látnám, azt mondtam, igen. És ez az egyetlen apró döntés 3 életet változtatott meg. Az övét, Daniét és az enyémet. Neked volt már olyan pillanat az életedben, amikor egy apró kedvesség mindent megváltoztatott? Vagy találkoztál már valakivel, akinek a csendes bátorsága lenyűgözött? Hozd meg a történetedet lent a kommentekben. Ha ez a történet a váratlan családokról, és arról, hogyan menthet meg egyetlen könyörületes cselekedet több életet is, megérintette a szívedet, kérlek nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a további történetekért. Ne felejtsd el megnyomni a csengőt sem, hogy soha ne maradj le a következő inspiráló mesénkről. Köszönöm, hogy megnézted.